A ProDesign Engineering and Construction. Európa egyik legtapasztaltabb és legelismertebb tervező és tanácsadó cége. Az évek során ügyfeleink ötleteit és vízióit díjnyertes projektekké alakítottuk, mindig arra törekedve, hogy biztonság, minőség, funkcionalitás és esztétika tekintetében meghaladjuk az elvárásokat. Olyan terveket készítünk, amelyek kiállják az idő próbáját. Funkcionális, megvalósítható és hatékony építészeti és mérnöki megoldásokat kínálunk, amelyek biztosítják a térhatékonyságot, kényelmet, biztonságot és szerkezeti stabilitást, miközben pontosan megfelelnek ügyfeleink elképzeléseinek és elvárásainak. Elkötelezettek maradunk a cégünk alapelvei iránt. Kiemelkedő szolgáltatások nyújtása ügyfeleink számára a biztonság elsődleges szempontként kezelése minden tevékenységünkben. Lehetőségek teremtése az emberek számára, büszkék vagyunk arra, hogy helyi tervező és tanácsadó cégként működünk, miközben országos és nemzetközi jelenléttel is rendelkezünk. Bár ma már nagyobb a jelenlétünk, mint valaha, továbbra is szorosan kötődünk azokhoz a közösségekhez, ahol építünk és élünk. Sokszínű portfóliónk minden méretű és összetettségű projektet magában foglal, a nagyszabású ipari és logisztikai létesítményektől a kihívást jelentő, építészeti megoldásokkal rendelkező innovatív irodaházakig. Mi mindent megtervezünk. Ami azonban igazán megkülönböztet minket, az az embereink. Elkötelezettségük a világklasszis szolgáltatások iránt, a kiválóság iránti elhivatottságuk, problémamegoldó készségeik és az innováció iránti szenvedélyük határozzák meg, kik vagyunk. A közösségek fejlődéséhez való rendíthetetlen hozzájárulásuk teszi a ProDesign Engineering and Construction-t nem csak kiváló munkahelyé, hanem megbízható partnerré is ügyfeleink számára. Küldetésünk. A tervezés révén átalakítani az építőipart. Hiszünk az intelligens tervezésben, jobb megoldások keresésében, folyamatos innovációban és a határok feszegetésében. A ProDesign Engineering and Construction számára az innováció nem csupán egy cél, hanem egy ígéret, amelyet ügyfeleinknek, partnereinknek és közösségeinknek teszünk. Az intelligens tervezés a DNS-ünk része. Ez határozza meg, kik vagyunk, hogyan dolgozunk és merre tartunk. Egy olyan jövő felé, ahol továbbra is vezető szerepet töltünk be az iparágban.